Oldjuk meg a 4x-5 osztva 8-2x nagyobb egyenlő, mint 0 egyenlőtlenségünket. Ugye ez egy tört akkor nagyobb egyenlő, mint 0, hogyha a számlálója pozitív, és a nevezője is pozitív, vagy gyakorlatilag mindkettő negatív. Igaz, mert hogyha nagyobb egyenlő, mint 0, az azt jelenti, hogy itt 0 vagy pozitívnak kell lenni, és pozitív akkor lesz, hogyha az előjelek azonosak. Nézzük ezt a két esetet. 4x-5 nagyobb egyenlő, mint 0, ugye már pozitív, és 8 plusz 2x nagyobb, mint 0. Látható, hogy ide nem írtam egyenlőséget. Miért? Mert ugye a 8 mínusz 2x az a nevezőbe szerepel, és az nem lehet 0. A másik oldalra ugyanez kerül, csak ugye a relációja meg fog változni, azaz 4x-5 kisebb, mint 0, és 8 plusz 2x kisebb egyenlő, mint 0, és 8 plusz 2x kisebb, mint 0. Ugye itt se szerepel egyenlőség, ahogy említettem, hogy a nevező az nem lehet 0. Megoldjuk, ugye hozzáadunk 5-öt, osztjuk 4-jel, azt kapjuk, hogy x az nagyobb egyenlő, mint 1,25, amit itt már ábrázoltam itt, és itt tömött karika szerepel. Elveszek mindkét oldalból 8-at, majd osztom 2-vel, azt kapom, hogy x nagyobb, mint -4, tehát x nagyobb, mint -4. Ugye annyit kell tudni, hogy ha az x bal oldalt van, akkor nem kell gondolkodni se, amerre a reláció jelel, arra húzom gyakorlatilag az intervallumnak a jelölését, ugye ezek is ugyanúgy, mint hogy itt a reláció jelek állnak. A különbség az, hogy ugye itt meg volt engedve az egyenlőség, tehát itt tömött karika lesz, itt nincs megengedve, itt üres karika lesz. Mikor teljesül egyszerre? Akkor teljesül, hogyha x nagyobb egyenlő, mint 1,25, ezt itt M1-jel jelöltem, azaz megoldás 1-es, x eleme a valósoknak, teljesüljön rá, hogy x nagyobb egyenlő, mint 1,25. Másik esetben ugye ez fog kijönni, csak ugye a relációja megfordul, ezeket ábrázoljuk, azt kapjuk, hogy x kisebb, mint -4, tehát üres karikával, illetve x kisebb, mint 1,25, onnan teljesül egyszerre, hát a -4-től, amit itt jelöltem is. A megoldás az nem lesz más, mint M1 unió M2-vel.